Segítsene, Marci! Nézd csak, apa fogott halat! Oda néz! Húzza ne, húzza ne! Húzza ne! Másik bota. Be a másik bot alá, nem meg kell apának segíteni, nézzük meg. Nem baj. Utolsó annak pont jó. Hú, de szép, ne, ezt mondja, még nem nasz. Nem a fenét. Mi volt ez? De szép. Petra, lehessen, nézd meg milyen halaszogatak. Nézd meg! Apa, megfogyattam! Megfogyattam! Fogd meg már. Szint, majdnem beesett a izé. Nem. 6 óra. Utolsó hal. Na, vinné be a másik botot. Az új botot. Méltó befejezése a mai horgászatnak. Petra, a kezeddel ne piszkálj! Gyere vissza!